Mi a különbség a durumbúza és a teljes kiőrlésű búza között? A durumbúza és a teljes kiőrlésű búza a két legnépszerűbb búzafajta, amelyeket gyakran használnak olyan élelmiszerek készítéséhez, mint a kenyér, tészta, kuszkusz és különböző pékáruk. Mivel mind a két fajtából bőséges választék áll rendelkezésre az élelmiszerboltokban, elgondolkodtató lehet, hogy mégis miben különböznek egymástól. A búza az egyik leggyakrabban fogyasztott gabona világszerte. Ez azért van így, mert ez a fűféle alkalmazkodott a változatos környezethez és egész évben termeszthető. Mind a durumbúza, mind pedig a közönséges búza kapható teljes kiőrlésű vagy feldolgozott formában, de a teljes kiőrlésű búza kifejezést gyakran a feldolgozatlan búzára használják. A következő pár percben megtudhatod, hogy a durumbúza és a közönséges búza között milyen hasonlóságok és különbségek vannak. Mi az a durumbúza? A durumbúza a második legtöbbet termesztett búzafajta a kenyérbúza után, amelyet közönséges búzának is neveznek. A durumbúzát jellemzően tavasszal ültetik és ősszel takarítják be. Valamint jól alkalmazkodik a Földközi-tenger körüli forró és száraz körülményekhez. A durumbúza szemekből búzadara őrölhető, ami egy olyan durva lisztfajta, amelyet általában tésztákhoz, többek között kuszkuszhoz használnak. Felhasználható még a reggelire fogyasztott gabonafélékhez, pudingokhoz vagy bulgur készítéséhez is. Ha pedig finomabbá őrlik, akkor az így kapott liszttel kovásztalan kenyeret vagy pizzatésztát lehet készíteni. Mi a teljes kiőrlésű búza? Definíció szerint a teljes búza egy épp búzaszem, amely a következő három részt tartalmazza. Korpa, ami a gabona kemény külső rétege, rostot, ásványanyagokat és antioxidánsokat tartalmaz. A csíra a gabona tápanyagokban gazdag magja, ami vitaminokat, ásványanyagokat és hasznos növényi vegyületeket, valamint kis mennyiségű szénhidrátot, zsírt és fehérjét tartalmaz. Végül pedig az endospermium. Ez a gabona legnagyobb része és főként szénhidrátokból és fehérjéből áll. A búza finomításakor a korpát és a csírát annak tápanyagaival együtt eltávolítják. A folyamat során csak az endospermium marad meg, ezért a teljes búza tápanyagban gazdagabb, mint a finomított búza. A teljes búza kifejezést néha felváltva használják a közönséges búza vagy kenyérbúza kifejezéssel. Azonban mind a közönséges búza, mind a durumbúza lehet teljes vagy finomított. Mik a különbségek és a hasonlóságok? A durumbúza és a közönséges búza közeli rokonságban állnak egymással, ami megmagyarázza a hasonló tápanyagprofilt. Egészben mindkét gabona gazdag rostokban, B-vitaminokban, vasban, rézben, cinkben és magnéziumban, valamint egy sor antioxidánsban és egyéb jótékony növényi vegyületben. Mégis, annak ellenére, hogy ugyanaz a botanikai faj, a durumbúza keményebb, mint a közönséges búza. Ezért a liszt előállításához alaposabb őrlésre van szükség, ami károsítja a keményítő tartalom egy részét. A durumbúza liszt emiatt kevésbé alkalmas kenyérkészítésre. A károsodott keményítő tartalmú lisztből készült tésztának ugyanis csökkent az erjedési és kelési képessége. Ezen kívül a durumbúzából hiányzik a D-genom, ami a közönséges búzában jellemzően megtalálható DNS készlet, így az befolyásolja a tészta tulajdonságait. Például a durumbúzából készült tészták általában jobban nyújthatók. Ez azt jelenti, hogy könnyebben nyúlnak hosszú darabokra anélkül, hogy eltörnének. Emiatt ideálisak a tészták készítéséhez. Másrészt a közönséges búzából készült tésztáknak nagyobb a rugalmasságuk, ami segíti a tészták visszapattanását gyúráskor. Ez teszi a közönséges búzát jobb választássá a kenyérkészítés során. Összességében elmondhatjuk, hogy a durumbúza és a teljes kiőrlésű búza két olyan összetevő, amely gyakran megtalálható olyan élelmiszerekben, mint a kenyér, a tészta, a kuszkusz és a különböző pékáruk. Ezek a közeli rokonságban álló gabonafélék a két leginkább termesztett búzafajta, és ráadásul hasonló tápanyagprofillal is rendelkeznek. A genetikai felépítésükben mutatkozó enyhe különbségek azonban befolyásolják a belőlük készült tészták rugalmasságát, nyújthatóságát és erjeszthetőségét.
Ha tetszett a videó és szeretnél értesülni a csatorna új tartalmairól, akkor iratkozz fel.